Videót elindítom. Felvétel indul. Nem hallok mászkálást a özéba. Az meg itt nagyon sok cucc van, Dominik, mi meg tele vagyunk. Sapkákat találtam eddig. Hallod? Gyere ehhez. 9 millis ammó. Na, várjál. Figyelj, 9 millis ammót ledobálom neked, te tudod csak használni, én nem. Itt van valami lámpa fegyverre. Itt is van 9 milliós. Milliós, igen. AK-15. Pickup. Az baj, ezen túl még lehet Jött. menni. Kesztyű. Ruhák. Azért kurva jó cuccok vannak, és kevesebb. Vagy kevés. Vagy na. Nincs És tárhelyem. az lesz itt a baj, hogyha vissza is tudunk ide jönni, már annyi cucc lesz nálunk, hogy nem fogunk tudni szaladni. Tehát az egyikünknek konyec lesz, így is, úgy is. Felemenet. Kéne találni még egy gránátot. Csak lesz itt még egy IMP. Hú, baszki. Azt. Abba 9 millis megy, ugye? Aha. De itt nem hallok gyereksírást, legalább. Ezt intézd. De halkan. Mert nekem csak bugyli bicskám van. Szipogsz ezt annyira. Nézd meg, nincs nálam lockpick, és itt van az izé. Anyám. Sincs nálad? Feszítő vas? Nincs. Imádkozzunk, hogy legyen itt lent. Úgy néz ki ez a kártya, ez így az ajtókhoz jó. Tehát ez nem a fő bejáratot nyissa, hanem a raktáron. Anyád is rám csukta. A raktáron belül, hogy mi a bunkeren belüli helyeket. Várjál. Nem egy. IMP gránát. Röhög. Jajaj. Gyere ki! Fuss, gyere vissza! Ott az IMP gránát a földön. Jó, akkor nagyon fasz, akkor lesz itt szerintem feszítővas is. Az nem vicces. Mit röhögsz? Röhögni. Hát én röhögök, te hülye. Tudom. Anyám, most fogadok, hogy rájuk, tehát főrobbantsuk őket, bazd meg. Igen. Fő fogjuk őket robbantani, azt ránk szalad az egész bunker. Az lesz. Azért kéne fölvenni ezt az IMP gránátot. Mert mi lesz? Hogy amíg az egyik lő, addig a másik a robotot intézzük. Ezzel a gránáttal nem tudjátok a robotokat kiiktatni? De azért kell nekünk. Csak 15 másodperc. Egyébként ez. Nem, na. De az Megvan. fönt lesz ez. Ezek fönt lesznek. Igen, Van csak ott még tudod, más. egyre hangosabbak. Olyan, mintha jönnének ide felém. Itt van arról, itt van nyílvessző. Kettősebb. Jó, hova tegyem? Jó, hát Dominik, menjünk. Hát most itt a fostos libák úgy állunk itt. Jó, csak Nagyon jó fölfele... ez a tolóaj. Nagyon jó amúgy. Fölfele... Szóval egyenesen nem tudom, ez az első szint. Első emelet. Szerintem ezek mögött lesznek. Egyből ki kell őket lőni. Új. Menjél. Csak folyosó. Persze, én megyek el. Menjünk már rám! Hülye! Nem, én csuktam rá, tehát te! automata. Nem hozzád. Nem neked mondom. Aha. Én nem játszom azzal. Hallottam mást is a izén kívül. Robbanóson kívül.
Sokan vagytok. Jú. Valami világít. Te világítasz? Én nem. Valami... Ami jön. Gyere, Dominik. valami nagyot hallok. Nagyot halló vagyok. A kurva életben. Figyelj ide. Hm? Amondó vagyok, hogy úgyis tele vagyunk cuccal. Szerintem bénítsuk le a robotot, azt húzzunk innen. És ebbe az irányba mi van? Várjál már. Csak azért, mert ne hasonlj már le. Azért, mert akkor távolodunk tőlük. Ott vannak zozók, simák. És ott van egy ajtó. Ó, vannak. Na, már jön is. Beragadt! Ja, nem is volt megtöltve! Na! Futás! Push, push, push! Push! Itt hagytál, bazd meg! Hát, öcsém! Push! Push! Szaladj! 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 Menjél! A kurva élet! Hú, van nálad bandage? Van! Vigyázz! Bazd meg! Én is meghalok, ne aggódj! Mondtam szépen, hogy menjünk. Ó, baszd meg! Ó, geci. Tudtam, hogy a csapó 2 így van, de nincs meg a táram. Az MP5-be kell a tár. Hát abba kéne, igen. Van itt nálam egy Mac 10-es tár, az nem jó. Fúha. Még a nadrágomba se raktad bele. Bazd meg, hát most töltöttem meg 9 millibe. Hát ez nem igaz, bazd meg. Nem ez az. Megvan, bazd meg, itt van. Hogy került ide? Fú, bazd meg. Én nem is láttam, hogy ránk robbant, csak annyit hallottam, hogy egyre hangosabb. Folyamatosan jött felénk. Ez egy volt a 2-ből, nem? Lehet már egy sincs, nem tudom. Mert ha egyszerre robbant mind a kettő, vagy ez egyik fő robbantotta a másikat. Ezt még szerencsésen megúsztuk, tudod? Ez még igen, ezt még olcsón megúsztuk ahhoz képest amúgy. Vissza tudtuk jönni. Jaj. Most be van töltve a sot is. Mert bepánikoltam, mert nem tudtam újra tölteni, és jöttek hátulról is. Nem pánikoltam, de látod, Zoli? Mit hagyott megint a szarba? Én kinyírok mindenkit. És még a barna gatyádat Ez is nem szalad le a elvitte. lépcsőn, már ott sincs. Nem, mert amikor lelőtted azt a párat, már jöttek a másik oldalról is, és jött a robbanós is, én meg már rohantam visszafele. Jó van, ezt majd magyarázd meg a katonai bíróságon, ha túléljük, jó? A hadbíróságon? Geci. Remélem most tiszta az egész bunker, és meghalt mindenki, vagy... Be van töltve a puska? Be van! Na, Add a puskát, a puskát. Meg is nézem, várjál? Igen. Jó. ez megint nyitva van, zárva van. Ott vannak a Bazd lépcsőn, meg. bazd. Ki Várjál. van a lépcsőn? Ott van. Steamen vettétek meg a játékot? Igen. Nem, Eneban. Hát Eneban, de Steam-es. 6000 forint volt. Megvegyem majd én is, és akkor egy esetleg tudnak játszani? Megveheted, mert amúgy kurva jó. Ez micsoda? Zombis játék, nem a Scam. Mi jön? Valami jön?
üti az ajtót ott fönn. Valamiért beütötte az ajtót, aki a lépcsőn állt, és most rohannak be a szobába. Ajaj, ez rám Mert látom, hogy Steamen $18. De akkor Igen, megnézem, de nem. Menjünk ide a folyosó elejébe akkor. És várjuk meg még. Jöjjenek. Az meg automata fegyverekkel vagyunk és elszalad, nem érted? Hát komolyan, megint a szarba hagytál. Jó, de most kivételesen mind a ketten meghaltunk. Nem hallok a banósot. Hát hogy Melyiket halad? érdemes megvenni? A globál vagy az európai kulcsot? Van valami leírás, de amúgy ja, szerintem a globál, de van valami leírás, hogy melyik országokhoz jó az a kulcs. Ott a... nem tudom pontosan, hogy hol van. De ott írja, ott az oldalán. Nézem közben. Jó, köszi. Megnyugodtak. Hát, néztem róla 3 percnyi videót, nem tetszik. Hát nem is gondoltam volna más. Jó, hát Nem lenne rossz, csak ne zombik legyenek benne. Hallod? Lent menjünk, Dominik. Hát igen, ezért nem mindenkinek. Majd megyünk fönt is. De ezek Én minden játékot szeretek igazából. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy valami világít mindig. Fény. Fény az alagút végén, de ne a közelebbi Hallod ezt, hogy héten valami, jártak. mit tudom én, mintha valami... Ilyen Mit fura hallok? hangokat adnak ki. Aha, Megint van röhögős, bazd meg. vannak. Itt az üveg mögött, vagy ja, ezek monitorok. A fal mellett van valami hang. Uha. Na. Az baj, Aha. nagyon távolról kell kilőnöd. De most ha megint fölrobban, akkor több irányból rohanhatnak ránk. Az robban? Akkor hagyjuk. Menj. De majd visszajövök. Egyébként, amivel játszottok egyébként, így zombikhoz visszatérve egyébként van egy zombis játékom, ami nekem megvan az eredeti. Itt nézem, Enedown 2600 forint a zombi világháború. Nem tudom, hogy ismeritek-e, Ja. meg így a film is van róla. Ja, azt már nyomtuk. Hát igen. Nekem abból megvan az eredeti, abból is. Nekünk is, de egy idő Ez meg mit után tud már. van itt? Éjjellátó. Mondjuk azt, hogy hamar kijátszottuk. Ez a gurgulázás, hogy mi? Csukd be az ajtót, valami jön. Remeg is tőle a talaj. Azt mondom. Hát, ez nem igaz. Ó, de szín bugyi. Kujóálló. Bucsi. Toolbox. A izé megvan még? Az IMP. Itt van nálam. Ajaj. Ez kijött. $9 millis ammó a földön. Még több, ez az 45-ös, de ez az én pisztolyomba vissza. Hallod? Elég volt ebből a bunkerből, nem? Lehet, hogy Menjünk. kéne. Ehhez még nem vagyunk elegek. Azért, majd ha jönnek a többiek is, menjünk. Addig még élünk. Csak óvat, de azért profin menjünk, tehát ne úgy, mint a izék. Fedezzük egymást. Mondja az, aki elszaladt, nem érted? Nem arra megyünk föl, ja de, arra megyünk. És a Seven Days to Die, azt esetleg játszottátok, vagy azt ismétek? Én ismerem, de nem játszottam még. Abból nekem megvan, abból is az eredeti, ha gondoljátok. Itt van a fal mögött valahol. Még most nézegettem, hogy mi az, ami így esetleg ismeritek. Dominik, Igen. ismered azt a játékot, hogy War Thunder? Fú, mond. Nekem megvan. Valamit mond. Jó, féláron van most minden. Zsír. Nekem megvan a játék. Nagyszerű.
Ez a World of Tanks, nem? Ne, az a volt. Hát igen, volt. De ez De nekem az is megvan, meg a váltendő is. Hát én Uha, vártam. na jó. Az baj, Itt most nagyon jó kell céloznod. hát itt most egyből rá kell dobjam megint. De ne Meg izgulj. az enlisted van meg nekem még. Azt nem tudom, hogy kell csinálni, mert elég, ha csak rádobod a gránátot és egyből beaktiválódik. Csak úgy kéne kinyitnom ezt az ajtót, hogy a robot pont háttal legyen nekem. Mindegy, Amikor hogy van a elsétál- robot. Hát amikor nem elsétál fog balra. látni. Jó, amikor elsétál balra. Gyere le, gyere le, gyere le, gyere le, ott megy. Most megy Dominik. Vigyázz, most dobhatod is rá. Vigyázz, most! Várjál! Na, most, Jó, most, szaladj, most, szaladj, most nem szaladj, jó. szaladj! Le vagyok húzódva. Jó, szaladj! Volt nálam egy csomó súly, ledobtam a Jó, meg golyóállót. vagyunk. Ledobtam a kicsi Hú. golyóállót, amit kivettél a kocsiból. Hát ez kemény. Nem hiszem el, és élünk. Miért van nálam 2 izé? És Mert a kettesből se tudom hívni meg a négyes. ki se kellett volna vegyed a golyóállót a kocsiból, bassz. Jó, hát azért vettem ki, mert hogyha jönnek a zombik, akkor nem sebződök úgy. Hát, Mert egy baltával mentem befele. így Baltával. is úgy is meghaltál volna, úgyhogy mindegy. Figyelj, Dominik csak rá akart kiabálni, hát meg se töltötte a sociját. Te legalább vittél egy effektív. Nem is Fegyver. értem, mi volt a cél amúgy. Lőttem volna a Szerintem- sotival, azt így kattogott csak a kezembe. Szerintem Dominik se tudja, hogy merre hány méter. Jaj, elfelejt, mert én fegyvert váltottam még otthon, ha emlékszem már. Mintha És fáradt lenné egy picit. Nem töltöttem be, az a baj. Tele van 9 millissel a kocsi, bazd. Ráadásul ez a páncéltörős 9 millis. Ja, TR? Aha. Tracer ammo. És van még két 30-as stack simából. Hát tele van a kocsiba az egy 9 millisse. Ezt vegyed ki Nem magadnak. is van 9 tracer ammo. Shotgun ammunition box. Az mondjuk az enyém, azt kineved. Meg a 45-ös Nem a is az kocsiban enyém. van nálam. Ja. Cserélhetünk a 9 millisre, ha gondolod. Ja, jó van. Már kidobálom a Megy. földre az összes 9 milliset. Neked melyik kell az izéból? Melyik az összes? Kérdés Várjál, még. célna van nálad? Talán, nem tudom. Meg kéne varnom a táskát, A mert földre igen, csak szórtam van. már, nem tudom, minimum 4 tárnyi, nem is 6 tárnyi 9 milliset. Nincs. Ó, bazd meg. Ja, látom, itt gyülekezik, én meg akkor kirakom a sotikat, nem tudom, hogy melyik van neked. Hát Jó. teljesen mindegy, mert mindegyik soti lőszer jó. Mindegyik sotihoz. Ez a zöld, ez mire is jó? Ugye ez ilyen madár lövő, vagy mi ez? Ja, kis állatokat lehet vele vadászni. Akkor nem hiszem, hogy olyan sokat sebez. Jaj, hát akkor jó. Ennyit erről.